Az Egyesületünk által szervezett projektnapok, illetve projekthetek alkalmával a gyerekek, diákok különböző fenntarthatósági, ökológiai, illetve komplex természettudományos problémákban merülhetnek el, melynek során egészen közel kerülnek a gyakorlatban ezekhez a témakörökhöz. A fenntarthatóság projektnapon például helyi gazdákat látogatnak meg, megismerkednek az ő tevékenységükkel, hétköznapi munkáikkal, illetve onnét a gazdaságból termékeket hoznak be ide az élményközpontba, itt aztán közösen azt feldolgozzák, különböző késztermékeket készítenek, konkrétan például ebédet főznek, illetve megnézik, hogy ők maguk a hétköznapi életükben hogyan tudnak kapcsolódni ehhez a témához, úgyhogy ennek során ökoháztartással ismerkednek, így házi szappant főznek, házi dezodort vagy akár fogport, majd akinek kertje van, az egy-egy madárodút is készíthet, amit hazavéve kihelyezhet a fára, és örömmel lehet gazdája egy-egy madárcsaládnak.